biztos, hogy tetszik. Rájött, hogy most Vincikét öleli, és nem mondja. Bújj ide, babika, bújj ide. Bújj már ide. No. Pinta. Ne rögd le, Vincike. Menni akarsz? Na, azt mondtad, hogy menni akarsz te. Bújj ide, Vincikéhez. Bújj ide, Vincikéhez. Vincike is jó neki. Vincikéhez bújj ide. Vincike. Oh. Nem baj, babám, van még egy pár foga. Ne rúgdosd. Hol van a szeme Vincikének? Ott van neki. Nem mutathatjuk meg. És hol a babika szeme? Ott van Vincéjé. És hol a babikáé? Figyelj, babi, és hol a nyelv? Ott van. Vincike, ne rögd a babikát. Like Vince, hová mész? Elmentél a sarokba? Gyere vissza!